Sziasztok! Ebben a vlogban a rotterdami maratonból kaphattok egy kis ízelítőt. Mi is futni fogunk, igaz, mi csak egy negyed maraton, az 10,50 km, közel 11 km, de biztos vagyok benne, hogy óriási élmény egyszer ezt így végigcsinálni, és hát reméljük, hogy jövőre indulunk a fél maratonon, ami egy kicsit több mint 20 km. Gyertek, tartsatok velünk! Remélem, hogy egy óra alatt sikerül lefutni, és akkor 11 órára a finishben vagyunk. It's all about you and I. Give us some props to the duck. Let's go, Helder. Tuurlijk, tuurlijk. Yes, yes, yes. Weet je nog altijd hier in Rotterdam? Ook al die helden hier die rennen tegen kanker. Dat prachtige rode shirt. Die zetting staat daar boven. Die gaat jullie zeker aanmoedigen, net als het heet. Most vagyunk mindjárt a felénél. Hogy bírod? Daar gaat het Drentje, je kan het. Maar Isabella, je kan het. Kom, je laatste kilometers zijn ingegaan. Ook die van Lucia en Jorik, je laatste kilometers klopt, je kan het. Megcsináltam! Majdnem 11 kilométer, 1 óra. De tijd op papier gaat er vandoor met de Peter. Nagyon nagy élmény, és folyamatosan húznak magukkal. Bármikor megálltam egy kicsit, húztak magukkal az emberek. Want daar zitten we kinderen, heeft al een derde plek vorig jaar bij de Tokyo Marathon, vierde in Amsterdam vorig jaar. Most a videóvágások közben jöttem rá, hogy hát ennek a videónak aztán se eleje, se vége, de egy biztos, hogy a maraton nagyon nagy élmény volt. Igaz, csak negyed maraton, de felkészülés nélkül úgy gondolom, hogy ez is szép eredmény volt, hogy ezt 1 óra alatt sikerült lefutnom, és mindenképpen fogok menni a következőn is, hiszen tényleg ez egy akkora élmény, akkora adrenalint ad egyszerűen, hogy még következő napon is teljesen benned marad az élmény, sőt még napokig igazából.
tényleg futás közben is, akárhányszor egy picit elfáradtam, azok, akikkel együtt futottunk, konkrétan felkaroltak, megfogták a kezem, hogy gyerünk, meg tudod csinálni, már nincs sok hátra, tehát az a támogatás, az az erő, azok az energiák, amik ott vannak, az tényleg akkora erőt ad, és egy akkora nagy élmény, amit kár kihagyni. Úgyhogy, ha van kedvetek, akkor menjetek és induljatok ti is a következő maratonon. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, és megnéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, akkor pedig iratkozzatok fel a csatornámra. Szép napot! Sziasztok!